Tisztelettel köszöntöm a média megjelent képviselőit, és azon keresztül a kedves hallgatókat, érdeklődőket. A mai napon én a kommunális adóval és a szemétszállítási díjjal ezzel kapcsolatban szeretnék önöknek egy tájékoztatót adni, illetve a végén egy bejelentéssel szeretnék élni. A mai mondani valómnak a címe Izsó Gábor a defterdár, vagyis egy adóbehajtó. Ismét bebizonyosodott, hogy Békés városát a jobboldali összefogás hitbizományi birtokként a lakosokat kézivezérléssel irányítható, lenézett, alárendelt emberekként kezeli. Az Izsó Gábor vezette jobboldali összefogásról ismételten lehullott a lepel, bárhogy is próbáltak az elmúlt időszak álmok futását követően a nyári uborka szezon alatt magukra visszatornázni. Már korábban is gyanítható volt, hogy az építményadó tervezett bevezetése kapcsán Izsó Gábor a békési embereket fejőstehénnek, akaratgyenge személyeknek tartja, akiket vezetgethetnek az óruknál fogva. Azonban a polgármester és a városvezetés az építményadó kapcsán alaposan mellé fogott. A békési emberek eléggé meggyőződő módon kinyilvánították akaratukat, miszerint nem óhajtanak adót fizetni az ingatlanjaik után. Hangsúlyozom, az ingatlanjaik után. Ezzel az önkormányzat számításai alapján ingatlanonként átlagosan plusz 9-10 ezer forintot vettek volna ki az emberek zsebéből. A választási kampányban azt az ígéretet tették, hogy lecsökkentik a kommunális adót. Ez részben teljesült is, hiszen 1000 forintot valóban csökkentettek, de 7000 forint szemétszállítási díjat viszont bevezettek. A városi szemétszállítás díját a magyar kormány határozata alapján egységesen, központi előírás alapján határozzák meg a későbbiekben. Csak hogy a Fidesz-KDNP még nem döntött a hulladékszállítás díjáról, mely döntést átolták a jövő év elejére. Így központi díjfizetési előírási híján nem lehetne az idén hulladékszállításért díjat szedni a lakosságtól. De csak elben. Mert Izsó Gábort nem érdekli a kormány határozata, és még az idén bevezeti a hulladékszállítási díjat, melynek annak rendje és módja szerint, be is kíván szedni. Dacára annak, hogy a kormánydöntés nem született meg ebben az ügyben. Miért megy szembe Izsó Gábor a kormány döntésével? Vajon ez javára válik a békésieknek? Még egyszer kérdem, ez javára válik a békésieknek? Őt ez nem érdekli. Lényeg számára az, hogy lehessen adót szedni. Ráadásul a kommunális adókban már egyszer befizették a városlakói a szemétszállítás díját. Ráadásul egy olyan jogszerűtlen szolgáltatási szerződést akart rákényszeríteni a lakosságra, amely szerződés bianco, mivel nem szerepelt benne a szolgáltatás díja. Ezt elkerülendő bevezette a szemétszállítási díjat, jócskán megemelve ezzel az éves adó nagyságát. Nem csökkent, hanem kb. 35%-kal növekedtek a lakosság adóterhei. Úgy tűnik, hogy a polgármester felcsapott defterdárnak, azaz fő adóbeszedőnek, olyan személynek, aki annak idején a hódoltsági területekről szedte be az adót a török szultán számára. Nagyjából annyi könyörületet is tanúsít Izsó a békésiekkel szemben, mint akkoriban az adószedők tanúsítottak a magyar lakosokkal szemben. Mindezt ráadásul olyan lekezelő módon teszi, mintha a békésiek legalábbis az ölebei lennének. És egy idézet Izsó Gábortól. Hozzá kell szoktatni az embereket a szemétszállítási díj bevezetéséhez. Illetve egy másik Izsó gyöngyszem, a lakosságot érintő megyei összehasonlításban is igen szerény mértékű díjtételről van szó. Hát nyilván így van az ő polgármesteri jövedelméhez képest. Ezek után mit is lehet tőle várni? Lássuk át adóügyben a meztelen tényeket egy táblázat formájában. És itt sorba mondanám el az adatokat. A legtöbb, akit fizet,
az elől van, a legkevesebbet az pedig a végén. Elől van Békés városa 27.540 forinttal. Második Gyula 24.480 forinttal. Látható, hogy több mint 3000 forinttal olcsóbb Gyulán. Békés Csaba 24.168, szintén hasonló. Mezőberény 21.500, itt már 6000 forint a különbség. Gyomendrő 18, Orosháza 16, Szarvas 15, Füzesgyarma 14, Szeghalom 11.900 forint. Nos, hát ahogy a táblázatból is kitűnik, Békés megyében a legtöbb adót Békés városában fizetik az emberek, ami egészen elképesztő. Ugyanis a városunknál sokkal jobb helyzetben lévő településeken, mint a fürdővárosi turista paradicsomként funkcionáló Gyula, a megyeszékhely Békés Csaba is jobb és kedvezőbb adót fizet, az ottani lakosok kedvezőbb adót fizetnek, mint ahogy azt a szomszédos Mezőberényben is teszik. Ettől fogva ki lehet jelenteni, hogy Izsó Gábor és a jobboldali összefogás frakciója az adók adóját akarja beszedni a békési lakosoktól. Teszik ezt annak ellenére, hogy az ő kifejezésükkel élve találtak 74 millió forintot. Tehát még egyszer mondom, találtak 74 millió forintot. Hát milyen hatalmas káosz lehet ott, ahol csak úgy lehet találni 74 millió forintot. A kérdés ezután még inkább aktuálisabb, hogy miért is akar még több adót beszedni? Talán Izsó bosszút akar állni a békésieken, mert miattuk füstbe ment az építmény adó bevezetésének a terve? Ez a dicstelen és szégyenteljes eredmény. Egy igazi békési kis politikai abszurd, egy helyi lakosság akaratával rendre, arrogánsan szembe menő politika gyalázatos eredménye. Meddig lehet ezt még fokozni? Szerintem sem eddig. Az ilyen arrogáns és önelégült politikust le kell váltani a település éléről, mert csak a lakosság adóztatását és nem a település vezetését végzi. Eddig tartott volna a tájékoztatóm, és most mondtam, hogy egy bejelentéssel fogok a végén élni. Remélem, hogy sokak számára jó ír, és remélem, hogy sokan ismerik azt az embert, akik az Egyesületünk, a Nemzeti Összefogás Békésért Lokálpatrióta Egyesület meghívott Békés városába. Ez az ember Szaniszló Ferenc, az ECHO TV munkatársa, a Világpanoráma műsor főszerkesztője. Az előadása Kecskeméti Gábor Kulturális Központban lesz 2015. november 13-án 18 órai kezdettel. Mindenkit nagy szeretettel várunk. Köszönöm figyelmüket!